What? You crazy? Bence! Bence! What you got, honey? Mond? Bence! Mi az? Mond! Mi az, Bence? Mi az, Bence? Mit van, hotdog? Mondd a Putyinak, mondd! Putyi! Bence így de muda lopta nincsen. Ő rá, a Bencére figyelünk most. Dob magadnak vala hotdoggal. Bence! Így muti azt a hotdogot. Ugass! Jó. Sokáig fog tartani.